Megy? Igen. Igen. Elkezdően is. Pont. Álljon. Akarom megcsinálni! Nehéz. Ez a földön is lesz, látják? Kis szobában, Igen. ebben a kis szobában, 403 szoba, a 150 watt azért meg tudja mozgatni az ablakot, szeretem, hogy tüzegolagban. Hát ez még gyakorlás kell. Na, Milán, menjél ki olaszszalra, kint játszál? Menjél ki Dubájba? Menjél. Igen, látjuk. Ennyi van, srácok. De még lehet. Menj oda le. Srácok, most a lépcsőről le. Videózok. Még egyszer sem. Itt van, látjátok? Ne beszélj. Felvettem a gatyádat. Aztán tudod, hogy csinálni vagy. Azért találommal játszunk. Hát, videózunk, vagy valami. Lesz rá? Nem. Leszedjem majd neked? Persze, majd csinálok meg egy YouTube csatornát. Kösz. Ne a felületben. Most ezt látták. Figyelj! Hoppá! Elő! Nem sikerült. Látjátok? El vagy dőlve. Ne fordíts rá! Ne fordíts rá! Hoppá! Miluska, erre hol van konnektor? Legközelebb. Szerinted ki is fog élni onnan a történetvára, hogy te ott le fog megvenni. Oké. Ott bent van a kamerában. Csikán, Kenny! találjalak. Legalább srácok, az egy like már egyszer sikerült. Nem az én bajom. Dob fel. Lemerült a szag. Hogy? Az a lényeg, hogy nem fék ki belőle. Mikor lesz vége? Hát majd ugye még egyszer megcsinálom. Azt pedig megállom. Nem már! Mikor pattant? Na, Most legyen a második szintről. úgyis meg sikerül. Nem. Majdnem legalább. Most legyen a harmad.
Harmadik. Utolsó szint. Nem az! Ez! De fellépek. Igen, úgy lépek fel, srácok. Jobb is. Nagy vihar volt. Visti? Igen, bogyok is. Olyan? Srácok, milyen dobástó vagyok. Jó, még egyet, srácok, dobunk. Várja. Legalább dobod, akkor megpróbálom. Oldalról állok. De ezt látják? Ott lent. Ez nem dobás volt, srácok. Vége. Ne! Mit csináltál? Semmit. Hozd ide. Hozd ide. Nem lesz helyben, ha ezt nem vagy. Ele videózlak. Jó, majd nyom meg, amikor azt mondom, hogy sziasztok utána. Vagy. Elhomályosítottad. Srácok, sziasztok! Még ne kapcsolod le, majd akkor kapcsolod le, amikor mondom, hogy kapcsolod le. De most ne kapcsolod le. Izzok belőle azt, hogy egyszer, de mondom, hogy leér, akkor kapcsolod ki. Sziasztok, srácok, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és hogyha nem vagytok még feliratkozva, please, iratkozzatok le. És Most? ki van? Most kapcsolod.